Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Ez egy szerelmi jóslás. Itt arról van szó, ennél a kivetésnél, hogy megbízhatsz benne, hűséges-e hozzád. Azon kívül megnézzük azt is, hogy van-e egy hölgy a háttérben, vagy a múltjából, aki érdeklődik iránta. Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kért tőlem ezt a jóslást, hogy megbízhatsz-e benne. A díjam az 4000 forint. Itt bal oldalon a kártyák mutatják az ő hozzáállását, hogy hogy érez, ami téged illet, veled szemben. És itt a másik oldalon megnézzük azt, hogy van-e egy hölgy az ő környezetében, vagy egy nő a múltjából, aki össze akar jönni vele, aki érdeklődik iránta, és hogy viszonyul ehhez a nőhöz. Ezt nézzük meg ennél a jóslásnál. Tehát először az ő kártyáira tekintünk rá. Itt a kereszt jelenti az ő hitét. Ő hisz ebben a szerelemben, ebben a párkapcsolatban, ami téged illet. Ő tudja azt is, hogy ez a találkozás nem volt véletlen, hiszen a sors utatok kereszteződött. A kereszt azt is jelentheti, hogy elérkeztek az élet utatokon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkoztok azon, hogyan tovább, milyen irányba, ami jelenti a változásokat. Itt a bagoly madár, illetve a madarak jelentik a bölcsességet. Ő okos döntéseket fog hozni. Valószínű, te is. Itt a nap megvilágít valamit, bizonyos témákat, és utal a nyitottságra is. Tehát ő nyitottan beszél veled, és megbízhatsz a szavaiban. Sőt, itt a hajó jelenti a reményt is. Megvan a remény ahhoz, hogy tisztázódjanak bizonyos dolgok, hogy okos döntéseket hozzatok. Ez a hajó jelenthet utazást, külföldi kapcsolatot is. Lehet, hogy külföldön él, vagy te élsz külföldön, majd meglátogat téged, vagy lehet egy közös utazás. Ez az út lehet egy belső út is, egy lelki kapcsolat kettőtök között. Itt látható az irány, itt lesz egy közös életút, közös tervek, és itt a kutya szimbolizálja a hűséget. Tehát ő nyíltan beszél veled, megbízhatsz benne, ő hűséges, lesz egy közös irány, út, lesznek fontos döntések. Most megnézzük itt a háttérben, hogy van-e egy hölgy, aki érdeklődik iránta. Itt látható ez a híd. Ez egy átmeneti időszak. Itt van múlt, lehet, hogy van jövő is. A hölgy a hídon van, tehát ismerik egymást a múltból, de ez már le van zárva, és közeledik ehhez a férfihoz, és abban reménykedik, hogy lesz egy új part, lesz egy új kezdet. Írni fog neki, itt látható ez a levél. Hamarosan eljön ennek az ideje. Jelenleg még egy átmeneti időpont, de hamarosan írni fog neki, de szerencsére ez a férfi lezárja ezt a kapcsolatot.
nem akar tudni erről a nőről. Mivel ez a férfi nem válaszol neki, nem akar tudni róla, ez egy lezárt kapcsolat, a nő benne érzi magát ebben a toronyban. Vannak feszültségek, vannak korlátozások, néha ez a torony úgy hat ki rá, mint egy labirintus, amikor keres egy megoldást, keres egy kiutat. Itt az egyik part jelenti a múltat, tehát ismerik egymást a múltból. Már régóta ismerik egymást, de nincs köztük kapcsolat. A nő ír neki, jelentkezik újra nála, de ez a férfi el fogja utasítani, és ebben a helyzetben a nő a toronyban van, nem érzi jól magát. És ez volt az általános jóslás, hogy megbízhatsz-e benne. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!